a mi Mi-24-es helikopterünket, méghozzá külön felhívva a figyelmüket arra, hogy milyen fantasztikus festéssel. Ismét csőrikét látunk az égen, tehát az első csőrike az ma már sajnos valahol egy múzeumban porosodik, de ismét kifestettek a szolnoki barátaink egy helikoptert. Méghozzá gyönyörűen kifestették, tessék csak nézni. Ez teljesen természetes. egy fantasztikus rakatozó madárrá alakult a Mi-24-es. Azt hiszem, hogy ennek a helikopternek a stílusához valóban ez a fajta festés illik a legjobban, egy komoly rakatozó madár. Igazi harci helikopterről van szó, tehát egy páncélozott, gépágyúval ellátott, földi célpontok ellen, főképp páncélos célpontok ellen bevethető, nagyon erős, nagyon komoly repülőgép. Ennek ellenére megtartott egy picit a Mi-8-as utas teréből is, ahonnan deszantos katonák az ablakon keresztül még segíthetik a helikoptert a saját kézi fegyvereik tűzerejével. Beúszható futóművel rendelkezik ez a gép, eléggé helikopter kategóriában mindenképpen az egyik leggyorsabbnak mondható, hiszen 320-340 km/h sebességre képes. Ezt ki is fogja belőle most hozni Simon Péter százados, aki a bemutatót repüli nekünk. Egyébként ennek a gépnek a története is természetesen konfliktusok történetéhez kapcsolódik a koreai, de főképp a vietnámi háború nagy tanulsága volt, hogy a haderőknek bizony szükségük van olyan forgószárnyasokra, amelyek igazán komolyan tudják támogatni a földi erőket, de ezek a forgószárnyasok egyben éppenséggel, mert viszonylag alacsonyan működnek, dolgoznak, nagyon erősen ki vannak téve az ellenséges tűznek, tehát bizony ezeknek a helikoptereknek erőseknek és páncélozottaknak kell lenniük. Itt született meg először az OH-1-es katonai változata, harci változata az AH-1-es, a Cobra, aztán az Apache, és megszületett a Szovjetunió válasza, a Mi-24-es, aminek az a legfontosabb, az egyik legfontosabb különbség a másik kettővel szemben, amit már Zoli említett, tehát, hogy ez a forgószárnyas, ez nem egyszerűen csak támogat, hanem adott esetben deszantos katonákat a helyszínre is vihet. Akik aztán később, hogyha a helikopter egészen kis területen, mint hogy a helikopterek erre képesek leszáll, a katonák szétszóródva különböző tevékenységeket tudnak végrehajtani a harcmezőn, hogy próbáljunk katonásan fogalmazni. Csőrike közben, hogy mondjam, minden más repülőeszközhöz képest eléggé meglepő manővereket mutat be, tehát oldalvás repülő, igen, ez is csak a helikopterekre, meg egyik-két megáltalkodott ilyen furcsa repülőgépre jellemző, mint a Harrier. Most például hátrafelé fordulózik. Egyszer nekem is volt szerencsém, igen, és ráadásul akkor farok irányba emelkedik is még hozzá. Volt szerencsém egyszer egy helikopterben átélni ezt a furcsa élményt, bevallom őszintén sok merevszárnyú repülés után, hát ez egészen fantasztikusnak, elképesztőnek, különösnek tűnik. És meg inkább keringőnek mondanám. Csőrike táncol. Gyönyörű. Nagyon szépen kirajzolódik egyébként a helikopter sok jellegzetessége. Tehát mindeddig, ha jól láttam, a pilóta nem húzta be a futóművet, de behúzható a futóműve. Ez is a sebességnyerést szolgálja. Most megint farok irányba emelkedik, ami minden más repülőszerkezetnél elképzelhetetlen. Nagyon érdekes az elrendezése a személyzetnek. Ugye Bangkoksol az a 8 katona, és 2 buborék alatt a gépnek a pilótája és a fegyverek mestere, a fegyverkezelő. És a gép pilótája ül hátul, és a fegyveroperátor, a fegyverkezelő, ő pedig elől a jobb kilátás érdekében. Egyébként nem egészen így indult ennek a gépnek a története, tehát az első Mi-24-esekről készült fotók, azok egy ilyen kissé egysetlen bumfordi jószágot mutatnak, amelynek az útképzése, hát így hasonlít a Mi-20-esre. Mostani Mi-24-eseken, ezen a Mi-24-eseken viszont nagyon jól látszik az, hogy mennyire ügyesen kiemeljük a pilótának annak érdekében, hogy a lövészet fölött, a fegyveroperátor fölött kiválóan lássam. Aztán még azt is érdemes elmondani, hogy a helikopterek magyarországi története nagyon-nagyon régre nyúlik vissza.
hiszen 1980-as évek elején érkeztek Magyarországra az első főszínjegyesek, és azóta folyamatosan töretlenül repülnek. Megint láthatjuk, hogy mennyire mozgékony, mennyire fürge a gép, mennyire gyors, és mennyire jól reagál a pilóta mozdulataira. Több mint 5000 példát gyártottak ebből a típusból, ami azért meglehetősen komoly szám, és mint egy emelkedő forduló. Körülbelül azt szimulálja most a bemutató szervezetet. A alánszereltem irányítható rakétapokkal, amik bizony UB-32-esek 57 méteres rakétából egy-egy képes repülőgép. Nem szépen. Ahova néz az ott remek alatt. Egy kicsit toronyja, mert hogy ennek a fegyverrendszernek a vezérlése is meglehetősen modern. Egyébként elég nehéz elképzelni, hogy ez az elképesztően mozgékony, kemény erős gép, ez a kedves, kimondás Mi-8-asnak tulajdonképpen az oldalra leszármazottja. Van erős, a bal oldalra, messziről erről lehet megtudni. A 17-esnek a rakétára épül, mint a 24-esnek, és a beosztott egészen más az elrendezés, és azt a felszálló település megnövekedett ennek a repülőgép páncélzott Igen, hát ehhez aztán tényleg kellenek nagyon komoly hajtóművek, hogy ezt a fajta agilitást egy ilyen nagy, nehéz páncélozott gép esetében biztosítani tudják, és az agilitás az ugye a helikopter esetében élet-halál kérdése a fronton, a harcban. Így van. Egyébként még kedvelt harci módszer ennek a helikopternek a lesből való támadás, tehát hogy a terepakadályokat kihasználva úgymond elbújik, és amikor közelébe ér az ellenség, akkor előbújik a fák mögül, vagy fölül, vagy alul, és aztán tüzet nyit. Egyébként én is itt találkoztam vele először, még nem is tudom mikor, talán a 70-es évek végén, 80-as években, akkor még nem volt nagyon sok és valahol a partján autóztam, amikor egy ilyen jószág, ahogy mondod, előugrott a bokor mögül, és főlegesen felszállt iszonyatos gyorsan. Infracsapdát! A helikopter passzív védelmét szolgálja, hiszen ezek a helikopterek azért eléggé védtelenek a vadászgépek ellen, és az és még egy kicsit zavaró, hogy majd igazából ez a helikopter is majd akkor fog beszállni, hogy de ez mindenképpen szabványos, szokványos. És közben megcsodálhatják megint, bocsánat, Csőrike csodáját, tehát ezt a gyönyörű festés magán festést kialakították. Szónoki barátok. Nagyon szép. Közben 8 kilométeres látnivalókat mindenképpen majd láthatják önök. Ebben a pillanatban például Csőrikének a leszállását, azt hiszem, hogy a guruló útra teszi már le a pilóta a gépet. Azt kapta. Igen. Véve a hely nekik? Tudod-e? Aha. Bocsánat, pont a svájci gépeknél csak az F-ről van szó. Ez egy nagyon érdekes különbség. Csak is arról szól. Pontos nyilvános lövészetek, amikor valószínűleg
változaton, amit nem sokára kötelékében, szintén megnagyobbították ezt az előre nyúló szárnyú belépő részt. Most jobb oldalról nagy sebességbe közeledik. Svájci légierő teljes szerepkörét. És legutoljára kimondták a soros Nagyon szép. Tisztelt újságíró kollégák, esetleg mások is, akik nem is tudják mondani, szakértők mondta, hogy hát egy ilyen szokásos nagy, kemény harcigép, az meg sem tud fordulni Magyarországon. És embereket nem igen hajtott végre a gép, mutatják. Mennyire fordulékonyak, nem a nagyobb megkerítésen. Fordult, vagy az utolsó teljes kört is már nagyon lassan és nagy állásszöggel hajtják végre. Itt is még ahhoz, hogy bekerüljön a tengelybe, ugye egy jobb fordulót kell végrehajtani, de már nagyon-nagyon kis sebességgel repül. Zoli, te biztos fel tudod ezt becsülni, hogy körülbelül most. Ilyenkor elég nehéz felbecsülni, inkább emlékszem el az értékre, ez olyan 220-240 km. Vagy csak a bemutató? Azért a korszerű lokátorok. Azt kérdeztem, hogy nem ízleli, vagy nem is. A levágja a szín, benne a cégben a szín. Ez az a figura, ami egyébként a pilóta által leadott. Félti a fileit, az most fogja is be. És egy picit megjelent. A leadott